Szeretettel üdvözöllek! A következő relaxációs anyag megkönnyíti a test ellazítását, többszöri ismétlés esetén növeli a testérzetet, a test érzékelését. Kialakít egy önreflektív testi jólétfókuszt. A relaxáció önmagában nem gyógyítja a betegségeket, ám nagyban elősegíti azok meggyógyulását. A test, a lélek, a szellem egységét. Nem helyettesíti az orvosi kezelést, ám jótékony hatásai rendszeres végzés esetén kiegészítik azt. Helyezkedj el savászanában, helyezkedj el kényelmesen. A lábaid helyezd csípőszélességű terpeszbe, a lábfejeket hagyd lazán kifelé fordulni. Karjaid legyenek a tested mellett, de ne érjenek hozzá. Kezeid a test felé nézzenek, vagy felfelé. Lazán hajlítsd be az ujjaidat. Füleidtől vidd távol a vállakat, és győződj meg arról, hogy gerinced egyenesen van. Finoman csukd be a szemeidet, és egy hosszú, mély kilégzéssel engedd a tested ellazult mozdulatlanságba merülni. Most kezd el tudatosítani környezeted hangjait. Irányítsd a figyelmedet az egyik hangra, kövesd néhány másodpercig. Majd távolabb találj egy másikat. Folytasd így. Ugorj egyik hangról a másikra. Ne vizsgáld a hang forrását, csak a minőségét tudatosítsd. Keresd a hangokat minden irányban. Most engedd el a hangokat, és a csukott szemeid előtti térben lásd a szobát, ahol fekszel. Az ajtót, az ablakot, falakat, mennyezetet, a padlót. Lásd a tested és a szobában elfoglalt helyzetedet. Lásd a testedet a talajon. A test mozdulatlanul fekszik savászanában. Érezd az egész testet a lábujjaktól a fejtetőig. Most vidd a figyelmedet a test hátsó felére. Érezd, ahogy a test a talajhoz nyomódik. Tudatosítsd az érzékelési pontokat a test és a talaj között. Először a sarkaknál. Érezd, ahogy a két sarok érintkezik a talajjal. Majd a válléknál. A combok hátsó felén. Az ülepnél. A háton. Az alkarokon. A fej hátsó felén. Most érzékeld ezeket a pontokat egyszerre, ugyanabban a pillanatban. Lazíts! Maradj ebben a békés, nyugodt helyzetben. Szemlélődj! Szemléld a tested, ahogy a talajon fekszik. Szemléld a légzésed, figyeld a légző mozgást, ahogyan emelkedik és süllyed a hasfal.
kövesd a levegő áramlását. Egyre finomabban, egyre puhábban lélegezz. Minden kilégzéssel engedd egyre inkább ellazulni a tested és az elméd. Most a levegő áramlásának ezt a finom érzetét vidd át a mellkas területére. Úgy lélegezz, mintha a levegő a mellkas közepén áramlana. Élénken érezd a levegő képzeletbeli áramlását a mellkasod közepén. Érezd, ahogy belégzéskor a rekeszizom segítségével a mellkas kitágul, a tüdőlebenyek megtelnek levegővel, kilégzéskor pedig a rekeszizom ellazul, a tüdőből távozik a levegő. Érezd a levegő képzeletbeli áramlását. Hűvös, puha belégzés, könnyű, meleg kilégzés. Lazíts. Lélegezd át ezeket a szerveket. Lazítsd el ezeket a szerveket. Érezd a rekeszizomban és a tüdőben ennek a nyugtató, lazító energiának az áramlását. Most képzeletben haladj tovább. Érzékeld, ahogy a szív egyenletesen, kiegyensúlyozottan ver. Érzékeld a légzésed és szívdobogásod összetartozását. Kapcsolódj ehhez a megnyugtató, kiegyensúlyozott áramláshoz. Mélyülj el ebben az áramlásban. Hűvös, puha belégzés, könnyű, meleg kilégzés. Lazíts. Most figyelmedet a köldöködre irányítsd. Szemléld a légzést, figyeld a légzőmozgást, ahogyan emelkedik és süllyed a hasfal. Lépj be gondolatban a hasüregben, tudatosítsd a bal oldalon a gyomrodat, mellette a lépet, hasnyálmirigyet, a májat és az epehólyagot. Érezd, ahogy minden belégzéssel a gyógyító, lazító energia átjárja ezeket a szerveket. Minden kilégzéssel a káros anyagok távoznak. Lazíts. Lazítsd el ezeket a szerveket. Lélegezd át a szerveket.
Haladj tovább a gyomortól a vékonybélig. Kövesd a vékonybél kanyarulatait. Minden belégzéssel gyógyító, lazító energia átjárja a vékonybél rendszerét. Minden kilégzéssel a káros anyagok távoznak. Lazíts! Lazítsd el a teljes vékonybélrendszert. Lazíts! Haladj tovább a hasüreg jobb oldalán oda, ahol a vékonybél találkozik a vastagbéllel. A jobb oldalon a vastagbél fölszálló ágán tovább a máig, majd a bal oldalig, onnan a leszálló ágba, egészen a végbélig. Minden belégzéssel a gyógyító, lazító energia átjárja a vastagbél teljes rendszerét, minden kilégzéssel innen a káros energia távozik. Lazíts! Lélegezd át, lazítsd el a teljes vastagbelet. Lazíts! Most figyelmedet a gerinc alsó részére irányítsd. A gerinc két oldalán érzékeld a veséket. Haladj a vesemedencéből a húgyvezetékeken át a húgyhólyagba, innen a gátig. Minden belégzéssel a gyógyító, lazító energia átjárja a vese teljes rendszerét. Minden kilégzéssel a káros energia távozik. Lazíts! Lélegezd át a veséket. Most figyelmedet az ivarszervekre irányítsd. Minden belégzéssel a gyógyító, lazító energia átjárja a medencét, és minden kilégzéssel innen a káros energiák távoznak. Az egész medencét lélegezd át. Hűvös, puha belégzés. Könnyű, meleg kilégzés. Lazíts! Most vidd át a levegő áramlásának ezt a finom érzetét, és úgy lélegezz, mintha a levegő a lábujjaid hegyén át áramlana be és ki. Érezd a levegő képzeletbeli áramlását a lábujjak hegyén át.
Vezesd a légzést a belégzéssel a lábujjaktól a bokáig, kilégzéssel bokától a lábujjakig. Élénken érezd az áramlást a lábfejben, a csontok mentén, majd lélegezz a lábujjaktól a térdekig, a térdektől a lábujjakig. A lábujjaktól a csípőig, a csípőtől a lábujjakig. A lábujjaktól a köldökig, a köldöktől a lábujjakig. A lábujjaktól a mellkas közepéig, a mellkas közepétől a lábujjakig. A lábujjaktól a torokig, a toroktól a lábujjakig. A lábujjaktól a homlokig, a homloktól a lábujjakig. A lábujjaktól a fejtetőig, a fejtetőtől a lábujjakig. Érezd az áramlást az egész testen át. Majd lélegezz a bokától a fejtetőig, a fejtetőtől a bokáig. A térdektől a fejtetőig, a fejtetőtől a térdekig. A csípőtől a fejtetőig, a fejtetőtől a csípőig. A gáttájéktól a fejtetőig, a fejtetőtől a gáttájékig. A keresztcsonttól a fejtetőig, a fejtetőtől a keresztcsontig. Szívközponttól a fejtetőig, fejtetőtől a szívközpontig. Toroktól a fejtetőig, fejtetőtől a torokig. A homloktól a fejtetőig, a fejtetőtől a homlokig. A következő kilégzéssel a homloknál engedd el a figyelem vezetését. Lazíts! És más dolgod, csak hogy pihenj.
Szemlélőd. Szemléld a légzést. Érezd a levegő tényleges áramlását az orrnyílásokban. Természetesen spontán módon lélegezz. Lassan mélyítsd el a légzést. Hosszan és mélyen lélegezd be, puhán, könnyedén lélegezd ki 3-szor, mintha sóhajtanál. Majd figyelmedet a testhelyzetedre irányítsd. Szemléld, ahogy a talajon fekszel. Figyelmedet kifelé irányítsad. Tudatosítsd magadban környezetedet. A szobát, ahol fekszel. A falakat. Az ablakot. Az ajtót, a talajt, ahol fekszel. Most figyelmedet a lábujjaidra irányítsd. Érezd a lábujjaidat. Nagyon finom mozdulatokkal újra aktiváld őket. Majd finoman emeld meg a térdedet és engedd vissza. Mozdítsd meg a kezedet és az ujjaidat, a karjaidat. Ha jól esik, nyújtózz egy nagyot. Majd masszírozd meg az arcod és a tarkód. Lassan húzd fel a lábakat a talpakra. Gördülj a bal oldaladra. Óvatosan puhán nyisd ki a szemed, és ha úgy érzed, hogy megfelelő, lassú mozdulatokkal, domború háttal, a kezedre támaszkodva kelj fel egészségedre.